Sziasztok! Jó korán keltünk, hogy ideérjünk a pécsi borvidékre időben, hogy legyen időnk megismerni, körbejárni, hogy milyen fajtáról híres, mik a nevezetességei, illetve, hogyha aki ide látogat, azt milyen események várják, és milyen borok fogadják a látogatót. Tartsatok velünk! A pécsi borvidéket járva arra vagyok kíváncsi, hogy milyen áldásos hatásai vannak annak, hogy például Egerhez képest ennyire délen vagyunk, illetve hogyan hat ez a fajta választékra, úgyhogy ezt kérdezem most Sonk Józseftől. A pécsi borvidék Magyarország egyik legdélebben fekvő borvidéke, és hát sajnos egyik legkisebb borvidék is. Ez nem volt mindig így, mert a múltban komoly hagyományai voltak itt a szőlőtermesztésnek és borkészítésnek, ugye kelta-római leletek tanúskodnak erről. A pécsi borvidék kelet-nyugati irányban húzódik, mondhatni olyan 70-80 km hosszan, és döntő mértékben a Mecsekhegység déli lankáin fekszenek az ültetvények. Az Adria felől érkező enyhébb légtömegek, az északról, északnyugatról érkező hidegebb atlanti légtömegekkel, és így a Mecsekhegység egy picikét felfogja ezt az északi áramlatot, és egy kedvező klímát nyújt a szőlőtermesztésre. Valószínűleg ezt felismerték már régen, 2-3 ezer évvel ezelőtt is, azért termesztettek már akkor is itt szőlőt. Hogyan hat ez a fajta választékra? A pécsi borvidék most már olyan sok napsütéses órák számával rendelkezik, akkor az éves hőösszeg, hogy abszolút alkalmas prémium vörösborok készítésére. Ehhez képest most a poharunkban egy Zenit van a 2020-as évjáratból, igaz? Igen. Aminek az illatában abszolút nem a túlérettség és nem a túl extra háltság a domináns, sokkal inkább egy gyümölcsösség, egy frissesség, tehát egy jó születidőpont megválasztása mellett mi az, ami még ehhez hozzátesz? Hát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy egyre inkább kihívás a pécsi borvidéken minőségi fehérbort készíteni. Nagyon fontos, hogy olyan fehér fajtákat válasszunk, amik megőrzik a savakat. Ugyanis ahogy melegszik a klíma, úgy egyre inkább égnek ki a savak, és sajnos ugye a napi átlag hőmérséklet is olyan magas, és egyre kisebb a hőmérséklet ingadozás, hogy az ilyen savszegényebb fajtáknál már nagyon nehéz prémium minőséget elérni. Egyrészt egy magyar fajta, ugye, amikor az ébbetűs fajtákat nemesítették, akkor a Zenit, Zengő, Zeus, Zephyr, Zéta, stb. Sorozatnak az egyik tagja. Így például a külföldi piac számára érdekes lehet. Azon kívül szőlészetileg és borászatilag is egy kedvező fajta. Elsősorban őshonos magyar fajtákkal, magyar nemesítésű fajtákkal foglalkoztok, ebben gondolkodtok, vagy világfajták is szóba jönnek? Hát én annak a híve vagyok, hogy mind a kettővel érdemes foglalkozni. Tehát az őshonos magyar fajtákkal mindenképpen, mert ahogy az előbb is említettem, például a külföldiek számára ezek az érdekes fajták. Viszont a világfajták úgy gondolom, hogy nem azért lettek világfajták, mert azokat felejtsük el, hanem azért lettek világfajták, mert kiváló fajták. És én azt gondolom, hogy egy egészséges egyensúlyt teremtünk a két csoport között, akkor az mindenkinek az előnyére válik. Egyetértek teljesen. Hogyan álltok kékszőlővel? Miből készül a legtöbb? 4 kékszőlő fajtánk van, a 3 bordói fajta, Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc, és mellette a 4. a Syrah, vagy Shiraz. Most a 2020-as szüretből származó Syrah tételt kóstoljuk, mert amellett, hogy egy nagyon érdekes fajta, azt kell tudni róla, hát még nagyjából ismerkedünk egymással, de úgy néz ki, hogy már egész jól összebarátkoztunk. Azt kell tudni róla, hogy ő egy ilyen gyors fajta. Tehát szinte legkésőbben virágzik a többi fajtához képest, ahhoz képest meg korábban érik. Tehát nem tartja be például azt a 105-110 nap szokásos időtartamot, amit teljes érésig ugye be szoktak tartani az egyes szőlőfajták. És ez a gyorsasság, ez úgy néz ki, hogy nem csak szőlészetileg igaz rá, hanem borászatilag is. Ezt kóstoljuk most meg egyenesen a hordóból.
Egyébként egy illatban intenzív, fűszeres, gyümölcsös karakter, amit lekísér az íz is, egy nagyon hosszan búcsúzó korty, amivel szemben találjuk magunkat, egy nagyon magas minőségű szirá. Köszönöm szépen, és köszönöm szépen a vendéglátást. Én is köszönöm, egészségünkre. János, nagyon szépen köszönjük, hogy vendégül láttok minket itt egy kicsit elkalauzolva a pécsi borvidéken. Azt hadd kérdezzem meg elsősorban, hogy mi az, ami valójában megkülönbözteti, akár a közeli Szexártól, vagy éppen Villánytól ezt a fantasztikus környezetben elterülő területet és az itt gazdálkodó borászokat, szőlészeket? Hát, hogyha ilyen viccesen akarnék válaszolni erre a kérdésre, akkor a távolság, mert pontosan ugyanakkor a távolságra van Szexártól a pécsi borvidék, mint a Villányitól, amennyiben a pécsi borvidéknek a pécsi körzetét tekintjük. De azt tudni kell, hogy a pécsi borvidék az 3 nagy körzetből áll, az egyik a Szigetvárja, a másik a Versendi és az előbb említett pécsi borvidék. Ebből következően különböző területek, különböző mikroklímák és különböző szőlőfajták érvényesülhetnek magában a borvidékben. Szerintem nagyon sokan hallottak már a cirfandliról, úgyhogy erről a fajtáról, meg arról, hogy milyen fajtákkal dolgoztok. Erről mondasz egy pár szót nekünk? A cirfandi az 1850-es évektől kezdve van a pécsi borvidéken. A pécsi kanonoknak az ötletére került ide néhány tő. Megirigyelték annak idején a tokai asszusodott szőlő termesztés lehetőségét, és kerestek egy olyat, ami nem a klasszikus asszúnak megfelelő furmint, illetve áslevelű, hanem egy olyan szőlőfajta, ami egészen más ettől, és így akadtak rá a cirfandira, aminek az eredete azért úgy pillanatnyilag még nem teljesen tisztázott. De megkóstoljuk? Engem nagyon érdekel, hogy mihez hasonlítható leginkább az ízvilága. Ez most egy száraz, igaz? Tehát ez egy száraz cirfandli, aminek ugye az az egyik érdekessége, hogy azzal együtt, hogy az erjesztése az reduktívan történt, de az érlelésében mindig hangsúlyozni szoktuk, hogy mi saját készítésű hordókkal dolgozunk. Ez is egy saját készítésű hordóban töltött el körülbelül fél évet, de csak a tétel 40%-a, 60%-a az végig reduktív tárolás és érlelés alatt volt. Utána házasítottuk, és így került be a palackba. Nagyon érdekes, tulajdonképpen részben egy élénk szalmasárga szín, de mondhatnánk azt is, hogy halvány aranyszín az, ami jellemzi, és illatban megjelenik egy ilyen mézes karakter, ami az érett gyümölcsök mellett kimondottan virágméz. Ez általában jellemző a cirfandira? Igen. Egyébként elvitathatatlan a komplexitása, tehát az összetettsége a bornak. Egy abszolút testes karakterű bor. Én valamiért egyébként egy kicsit könnyebb testet vártam, de ez egy ilyen összetett ital, ami a poharamban van. Nagyon izgalmas egyébként illatban is és ízben is. Szándékosan ezt a változatot próbáltuk meg bemutatni ebből a szőlőfajtából. Egy kevés többet karakter egyébként megjelenik. Tehát az illatban is és ízben is ott van egyébként. Igen. Ha már az előbb szóba került a kutatóintézet, akkor egy szintén érdekes fajta az, ami most a poharunkba került, ami viszont nem egy elfogadott fajta még a borvidéken? Igen, hiszen ez egy viszonylag új fajta, annak ellenére, hogy ha a tényleges eredetét nézzük, akkor már a 70-es évek közepén ez a fajta már elérhető volt a szaporítóanyag készítőknél, és őt pedig úgy hívják, hogy pölöskei muskotáj. Amit itt kóstolni fogunk, annak az a különleges tulajdonsága, természetesen azon kívül, hogy ezt én művelem saját kezüleg. Én oltottam át a területet erre a kutatóintézet segítségével, azért, hogy megnézzük, hogy mit tud egy olyan szőlőfajta ezen a vidéken, hogy ne kelljen permetezni, és ő pedig nulla permetezéssel készült immár második éve, azzal együtt, hogy azért a peronoszpóra és inkább tavaly előtt talán inkább a fekete rothadás eléggé jelentős mértékben károsította az ültetvényeket. Nagyon kíváncsi vagyok. Inkább fehérboros a borvidék, vagy inkább vörösboros a borvidék? Hát én szerintem nem lehet ilyen markáns vonalat húzni, hogy fehér vagy vörösboros a borvidék. Én szívem szerint a fehér szőlőket tenném itt hangsúlyosabbá a kék szőlőkkel szembe, és ugye, amikor ugye elkezdtük mi is itt a szőlészkedést még 92-ben,
Akkor még a fehérbor érdekelte az embereket, de rá 2 évre már mindenki vörösbort keresett, és ez sajnos végig zúdult a teljes pécsi borvidéken is, nem beszélve ugye a Villány túlsúlyát, ahol elsősorban vörösborok vannak, az egy divatot teremtett, és most mindenki utána vörösbort keresi még talán a mai napig is. Érzitek az előnyét annak, hogy Szekszárd és Villány is közel van? Igen is, meg nem is. Érezzük az előnyét, mert nagyon jó túl jó versenytársak, és ugye aki a piacon meg akarja mutatni magát, az kénytelen versenyezni a jobbakkal. Hátrány viszont, hogy az ismertsége a pécsi borvidéknek a gasztronómiába az elenyésző. Hát én nagyon sok sikert kívánok ehhez és eredményes munkát, köszönjük szépen a szíves látást, látogassatok el a pécsi borvidékre, megéri. Egészségünkre! Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok a pécsi borvidékre, hogy egy kicsit közelebbről megismerjük ezt a csodálatos területet a kulturális örökségeivel és az autokton fajtáival együtt. Tartsatok velem a következő részbe is!